come si chiama? Ó Sole Mio, Közép-Olaszországi körútra indulunk a Verával. Hát Amalfi, Ravello, Nápoly, Pompei, és hát majd áthajózunk Capri szigetére. Megérkeztünk első állomásunkra, Montecatini-ben vagyunk. Montecatini sétáló utcája. Gyönyörű, nagyon szép. Montecatini főtere. Hát bejöttünk a Verával. Van a szállodában fürdőmedence, de inkább ezt választottuk egyelőre, besétáljuk itt a főteret, meg ezt a sétáló utcát. Hát az olaszok tudnak ám élni, úgyhogy itt nagyon szép este vár ránk. Mondtuk a vele, ha 10 óra körül hazamegyünk fél 11-kor, utána fürdünk. Hát keveset fogunk adni, mert reggel indulunk tovább. Megyünk Nápolyba holnap, reggeli után. Gyönyörű ez a főtér. Ugye, mert a régi hangon nagyon szép. Montecatini főtere. Itt Montecatini belvárosában is, itt a főtéren. Itt élnek ilyen madarak itt a fákon. Passaratti a nevük, de őrű csipogással vannak. Nagyon érdekes. Itt a helyek már megszokták. Nekünk nagyon érdekes. Mutatok itt egy utcát, hát akármerre nézünk, hát ez gyönyörű. Nagyon szép. Megérkeztünk Nápolyba. San Gennaro temploma, ott van középít az erekje. Itt vagyunk a Via Piccion, ez átszeli egész Nápolyt, ez az utca. Itt rengeteg elárusító hely van, szűk utcák, sikátorok, hát nagyon érdekes. Hát ez a hamisítatlan olasz város, nagyváros. Ugyanannyian élnek kb. Nápolyban, mint Budapesten, van 2 millió körül.
Itt van Maradónának az oltára. Itt focizott a Nápolyban, Napoliba, és ennyire tisztelték, hogy szentét építettek neki. Oké. Nem? No, perché cosa mangiare? Itt látható egy tészta szaküzlet. Purtroppo non sa buonare. Már nem loptál be. Elhagyjuk a régi városrészt, áttérünk a Via Toledóra, ez már az új rész, Nápolynak új része. Ez valami őrület, ami itt.
Pero sabía que fos tan grande la varilla. Éppen körbehajózzuk Capri szigetét, gyönyörű, csodát élünk át, azt nyugodtan mondhatom, gyönyörű, nagyon szép. Hátuk mögött, ugye a piros villáról beszélek, hátuk mögött az a sziklaszírte. A piros villának eleve a színe piros vagy vörös. Mindjárt mesélek valamit, jobbra tessenek nézni ezt a pici strandot. Ilyenek lesznek, ilyenek lesznek Capri strandjai, de azért is mutatom, mert ez volt az első kikötője a szigetnek a görög-római időkben, az a pici kis, könnyen megközelíthető. Mit említettem előbb önöknek, Dolce Gabbana reklám? Vittorio annyit értett az egész másfél órás mesémből, hogy Dolce Gabbana azt mondja, nézz oda, azon a hajón most forgatják újra a Dolce Gabbana parfümreklámot. Egyszerűen találkozni híres emberekkel, arab sejkekkel, és még folytathatnám. Una barca vostra, quella a fianco, no? Egy héten keresztül egy rendezvénysorozat is ugyebár az új kollekció bemutatása történt Nápolyban és Capri szigetén, úgyhogy erről ennyi. A 3 szikla pedig, kezdem a középsővel, mert egyrészt, ha vannak párok a csoportban, családok, barátok, akkor mert azt tartják, a helyi hiedelem és a helyi hagyomány azt meséli, hogy amikor az ember megcsókolja a kezesét, akkor örökké tart a szerelem, vagy akár a barátság. Ha van önök között ilyen, akkor ez nem maradjon el. Viszont én azt szeretném mondani, hogy csók ide vagy csók oda, nagyon sok boldogságot mindenkinek először is, de egy élmény áthaladni ez alatt az alapot alatt, amit csak a tengerről lehet látni. Tehát a 3, képzeljenek el egy teljesen hétköznapi mezei hímot, ugye, amiket mi bárhol látunk nap, mint nap, csak a hónaljai és a hasa olyan évesztedek alatt utálta a kinézetét, mint Caprinak a tengere, ahol olyan hihetetlen a fehér és kék csíkos napernyőkkel Luigi-nál, így hívják a strandot, Luigi-nál, és Luigi volt, általában azok járnak, akik abban a narancssárga úgyhogy ezt emlegetem mindenféleképpen. Via Krupp, ugye, ahogy mondtam, a Krupp név, lehet, hogy valakinek ismerősen cseng, a Krupp művek, az acélmágnás család egyik tagjáról beszélünk, Alfred Friedrich Kruppról, aki itt él több mint 2 éven keresztül a szigeten. Az 1900-as évek legelején járunk, 1902-ben adják át az utat, és ez az az időszak, amikor rengeteg nagypénzű, intellektuális, művész, utazó Caprit választ. Megérkeztünk a zöld barlanghoz. Nagyon szép a víznek a színe. Hát innen is kapta a nevét. Nagyon nagy a látogatottsága. Nagyon szép. Itt vagyunk a Tirén tengeren, Capri szigetén. Mindössze 6 méter, 4-5 méter a tenger. Tehát tényleg nap erősségétől, a látszatokból, napsugarainak a szövétől mindentől van, éppen aktuális most jelentően. Kukucskájának oda, jobb készülről a lépcsőn is áll. Itt látható a kék barlangnak a bejárata. Ugye csak nagyon pici csónakokkal lehet bemenni, meg se próbáljuk, úgyhogy ezek mind bebocsátásra várnak. Hiába jöttek ebben a hajóval, ott látszik távol a kis csónak, avval lehet csak bemenni. 90 centi széles, és olyan 1,5 méter magas. De belülről azt mondják csodaszép, tiszta kékség volt. És itt látszik a tengernek a színe, hát ez aztán még az azulkéktől is kékebb, én még ilyet soha nem láttam. Gyönyörű. Na ez az igazi kék. Megérkeztünk a hajókirándulásról, itt vagyunk Anna Caprinak hát ugye a kis központi része. Itt van egy kis tér, ez egy kikötő,
Nagyon élveztük az utat, nagyon szép. Itt most van egy 20 perc pihenőnk, és aztán megyünk buszokkal, bejárjuk a szigetet. Mese szép, az biztos. Lo que pasa que nadie. Lo que pasa que yo Itt vagyunk Capri szigetén, éppen megebédeltünk. Itt fogyasztottam el életem legfinomabb ebédjét. Szogliolehalat ettem, hát citromos sült burgonyával. Integetnek is a fincérek. Grácia! Úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy itt járhattam. Összességében a sziget gyönyörű, egész Olaszországon, nagyon szeretem Olaszországot, már többször jártam ott. Nagyon meg vagyunk el, de ez a Capri sziget, ez felülmúl mindent. Hát a 10 a világ legszebb szigetei közé tartozik, úgyhogy nagyon komoly emberek meglátogatták. Járt itt Eisenhower elnök, járt itt Gorki, Lenin járt itt, úgyhogy, sőt, hát ugye Tiberius császár innen igazgatta Rómát, akkor Augustus császárnak van itt villája. Szóval nagyon meg vagyunk elé, de hello! Úgyhogy elbúcsúzunk az étteremtől. Nagyon boldog vagyok, hogy itt járhattam. Itt vagyunk Capri-sziget legelőkelőbb utcájában. Itt méreg drága, minden egyes üzletben, minden méreg drága. De csak a milliómosok járnak. Hát mi azért évetünk, hogy mi csak körülnézünk, de itt vásárolni nem tudunk még. Talán levegőt se nagyobb, az is pénzbe kerül. Itt az összes világmárka megtalálható. Itt van például, mutatom, itt van közelben a Dior cég.
Hát aki ismeri a márkát, azt tudja, miről beszélek. Und dann musste sie alle durchgehen, wie es da Capri bevásárló utcája. Nagyon szép. Az előbb voltunk a Milliómos utcában, hát ez már azért inkább megfizethető, de ez is nagyon drága. Nekünk keletieknek főleg. Megérkeztünk a Kékszalag útvonal túránk első állomásához, Positánóban vagyunk. Nagyon aranyos. Ez egy kis falu. Itt van Positano. Nagyon szép kis strandja van neki. Rengeteg kis hajó van ott fent. Nagyon szép, nagyon csendes a víz, nincsenek nagy hullámok. Hát az idilli, az biztos. Hát ez egy álom. Positano. Sorrentói félszigetnek egy gyöngyszeme, mondhatni. Egy Positano egy hatalmas hegy lábánál fekszik. Gyönyörű. De szeretnék itt élni, Isten, nagyon szép. Okay. Megérkeztünk Amalfiba, nagyon híres üdülőváros. Itt mutatom a városkaput.
a bére való. Θα πάω εγώ κανένα ζωοπτωλίου, θα κάνω μία του ΑΕ Θεσσαλονίκης. Lauli riiästä liinnä. Olet loppu. Itt látható Amalfi főtere. Olaszországban ez a leghíresebb üdülőváros, Amalfi. Hogy egyik olasz megkérdezi a másiktól, hol fogsz nyaralni, mondja az egyik, hát én Amalfiba, akkor a másik az természetesen irigykedni fog. Ennyit jelent, ha valaki Amalfiba nyaral. Kékszallag utazásunk keretein belül megérkeztünk Ravello városába.
Ravello főtere. Itt magasodik előttem a Vezúv, méltóság teljesen, tiszteletet parancsolva. Innen fényképezem az apartmanunk teraszáról. Fent vagyunk a 4. emeleten, szerencsére nagyon jó rálátás. Itt van előttünk a strandunk, mutatom itt lent, itt már, hát ugye este van, 7 óra van, páran fürödnek már csak. De majd most holnap reggel mi is megyünk fürdeni. Ma bejártuk a Kékszalag útvonalat, a Sorrentói félszigetet teljesen körüljártuk, nagyon szép volt. Itt a Vezúv. És ezt látjuk minden nap a Verával, amikor felébredünk, most éppen kiültünk sörözni. Nagyon jól érzik magunkat. Hát így ébredni, ugye vele? Meg így befejezni itt esténként egy kis sörrel, vacsora után. Itt a Vezúv. Lemenőben van a nap. A teraszról megörökítem a beachet, éppen egy kis vitorlás kiköt. Itt van egy kis kikötő, hajnalba megmutatom. Hajnalban mindig mennek, hát hogy mondjam, horgászni, vagy mit csinálni. Meg gondolom, ők ilyen rákokkal, meg mert a sötétben nem is látnak. Gondolom, kiraknak ilyen csapdákat, és csak felszedik. Nem értek hozzá. Éppen befutott. És akkor megmutatom, hát itt van előttünk a Tirrén-tenger. Még nem jártam soha a Tirrén-tengeren. A másik oldalán Olaszországnak az Adrián nagyon-nagyon sokszor voltam. Teljesen partszakaszt bejártam, de a Tirrén-tengeren nem jártam. Ez a Sorrentói félsziget, ahol ugye hát lakunk, vagy tartózkodunk, üdülünk, nyaralunk, és hát a Salernói öbölben vagyunk. És ilyen kilátással, itt van a Vezúv, hát most már belepték a pára, a köd, a felhő, ugye ilyenkor már nem süt rá a nap, ilyenkor már elbújik. És reggel érdekes, mikor felébredünk, ilyen ködbe látjuk, és hogy telik, múlik az idő, szépen tisztul ki. És itt van teljes valójában előttünk, méltóság teljesen. Hát és hozzáteszem fenyegetően. Megérkeztünk Pompejbe, éppen itt állnak a gladiátorok kaszányája előtt. Itt ezek a kis ajtók, itt látszik, hogy itt voltak a kis helységeik, ahol itt laktak.
Ott van a háttérben a Vezúv. Látszik, és majd oda menni fogunk. Egyel megnézzük ezt a romvárost. Hát ugye Krisztus után 79-ben tört ki, pontosan 79. szeptember 24-én déli órákban felrobbant a Vezúv. Hát persze volt ennek előzménye, ugye földrengések, hát nem találkoztak még ilyen eseménnyel, és nem tudták, hogy miről van szó. Ezért nagyon későn kezdtek el menekülni, és nagyon-nagyon sokan meghaltak. Ez volt a kis színház, 1000 embert tudtak leültetni. Megyünk a nagy színházba. Itt látható a nagy színház. Alul ültek a férfiak, és fönn a kakasülön a nők. Ide 5000 ember férnek. Ott van a háttérben a Vezúv. Itt van Pompei főutcája. Ez volt egy úri kastély. Megérkeztünk a fórumra. Ez a főtér. Ott van a háttérben a Vezúv.
Wirklich? Ja, warte, zum ersten Mal noch vielleicht der Hut am Haus oder den Baum. Télen fotózom. Itt az úton keresztben vannak ezek a kövek, itt átlépkedve haladtak egyik útról a másikra, mivel itt az úton folyt le a szennyvíz, meg az emberi ürülék, meg minden. Azért is magas a két útnak a széle, hogy az leterelte. És ezeken az kövekkel tudtak átlépkedni, hogy a lábuk ne érjen bele. Itt láthatjuk a bazilikát. Fent vagyunk a Vezúvon, alattunk pedig a város. Ott a Tirén-tenger, itt pedig Nápoly. Fent vagyunk a Vezúv-hegyen.